2006-ba kerültünk Szent Ábrahámra. Én beleszerelmesedtem ebbe a 300 éves kissé romos kúriába, és a párom Wil van Eysden, a holland biogazdász, ő meg beleszerelmesedett ebbe az 1 hektáros kertbe, ami eléggé elhanyagolt állapotban volt, de nagy lehetőségeket látott abba, hogy egy nagyon használatlan, régóta használatlan föld, ami nincsen mérgezve úgymond, nagyon jó bio fűszer és gyógynövényeket lehet termeszteni benne. És így neki is álltunk, az első nagy próbálkozásunk a sáfránytermesztés volt, az a világ legdrágább fűszernövénye, és elképzeltük, hogy milyen csodálatos lenne, ha Székelyföldön sáfrányt szednének az asszonyok, a férfiak, az arab férfiakhoz hasonlóan a világpiacon értékesítenék ezt a szárított fűszert. De sajnos a sáfrány nem szerette Székelyföldön, legalábbis nálunk a kertben nem, mert túlságosan buja a növényzet, és ezért elvesztettük a sáfránygomókat, viszont maradtak az őshonos fűszer és gyógynövények, folyamatosan termesztjük őket, és saját magunk, a családunk fel is dolgozza, csomagoljuk. Az a célunk, hogy ha már falura költöztünk, akkor úgy éljünk, mint egy falusi ember, ne kelljen városra járjunk dolgozni, és itt megéljünk ebből az 1 hektárból. Eddig sikerült. Wil úttörő volt ebben a bioügyben, úgymond egész Európában. 20 éves hippiként Hollandiában ő volt barátaival az első, aki lerakták a biogazdálkodásnak az alapjait, meghatározták azokat a kritériumrendszereket, ami alapján minősíteni lehet, hogy egy termék bio vagy sem. És ezt a kritériumrendszerüket ilyen lelkes fiatalokként, ahogy ők elkészítették, a holland állam át is vette és gyakorlatba helyezte. Aztán az Európai Unió szintén átvette, kicsi módosította időközben. Tehát elindult útjáról úgymond Hollandiába egy ilyen mozgalom, meggyőződésből, hogy fontos az, hogy ne szennyezzük a környezetet, ne mérgezzük saját magunkat, és legyen ez a dolog leszabályozva. És úgy látszik, hogy ennek Székelyföldre kellett érnie, ennek a mozgalomnak. Talán az első biotermesztők vagyunk Székelyföldön, akik megteremtettük az első biokertet, Wilnek köszönhetően természetesen. Hivatalos eljárások, ez egy 3 éves folyamat, amíg a termőföldet biominősíti az az ellenőrző szerv, akinél szerződtünk. Ez azt jelenti, hogy szerződéskötés után 3 évig átállásban van a farm, és azután pedig kap egy minősítést ez a terület, hogy ezen a területen megtermesztett gyógy- és fűszernövények biominősítettek. De azt kell mondanom, hogy elsősorban a fejben kell, és a lélekben, a szívben kell ez a vágy megszületni, ennek a vágynak megszületnie. Az ember csak akkor lesz igazi vérbeli, fanatikus biogazda, hogyha szívvel, lélekkel úgy gondolja, hogy az ő munkájával nem árthat a környezetnek. Sokkal fontosabb a természet megóvása, mint a saját maga boldogulása. A fástüzelésű, befújós kazán kb. 2 nap alatt szárítja meg a gyógynövényt. A körömvirág, a pirosbúzavirág, a hagyma, a petrezselyem, a celler és a fürtösmenta. Még mindig 60-on felül van azok a növényeknek a száma, ami előfordul a kertünkbe. Van olyan gyógynövény is, amit felsorolok, mert hogy magától nő, például a patakszéli akácfákról a virágot, amit begyűjtünk, meg a bodzavirágot, meg rengeteg sok a csalán is, de a legtöbb gyógynövényt természetesen mi termesszük. Még a gyomnövényeim is gyógynövények, a legtöbb.
Például a fekete nadálytő, meg a lándzsásúti fű is gyomnövényként bújt ki, aztán elkezdtem termeszteni, és sorolhatnám még, hogy hányfajta gyógynövény fordul elő, mint gyom. Egyáltalán nem használtunk semmilyen vegyszert, szóval nekünk nem volt az a motiváció, hogy nagyobb mennyiséget elérjünk, inkább a minőségre fókuszáltunk. Ez, ami megalapozta nekünk az egész vállalkozásunkat, a legjobb minőség. A legjobb minőség pedig beletartozik az, hogy bio legyen, ne legyen vegyszerezve. Én amikor olyan 12-13 éves lehettem, akkor találkoztam, a nevelőapám mutatta be nekem tehát a bio fogalmát, mert igazából itt akkor még nem is igazán tudta senki, mi az, hogy bio, mindenki félrebeszélt. A bio amúgy nagyon egyszerű, tehát pont az egyszerűségtől rejlik a munkával, mert tehát azt jelenti, hogy semmilyen vegyszert nem kaphat a növény, és nem csak ennyi, hanem hogy az embernek a lelke benne van, odafigyel arra, amit készít, és megpróbál minél szebb terméket előállítani. Csinálok olyan teát, ami nem csak az íze lesz szép, de az illata is, és ez gyönyörű szép lesz. Minket csak azok a vásárlók keresnek meg, akik tudatos vásárlók, képesek eljönni buszos kirándulásokkal, akár külföldről, képesek a városról kijönni hozzánk, ragaszkodnak ahhoz, hogy lássák a kertet, hogy lássák, hogy az alapanyag honnan kerül ki, hogy meggyőződjenek, hogy tényleg, amit ők elfogyasztanak, az tényleg valódi székely termék. Elsősorban a helyi jellege fontos a helyi vásárlóknak, tehát az, hogy egy székely család állítja elő, az, hogy kézműves termék, az, hogy Székelyföldön termett. Ebből ők úgy gondolják, hogy biztosan tiszta. Én természetesen el szoktam mondani, hogy ez a kertnek van egy papírja is, hogy ez hivatalosan is bio. Én azt hiszem, hogy hát úgy tapasztalom, hogy inkább külföldön igénylik ezt a bio jelzőt a termékekre. Itthon sok a bizalom még, és hitelesek vagyunk, és nem volt annyira fontos az itthoni piacon biót árulni, úgymond. Amikor még 2012-ben Will hirtelen halála miatt egy márciusi nap, amikor a metélő hagyma elkezdett bújni a hó alól, és tudatosodott bennünk az, hogy nekünk vagy gondozni fogjuk a kertet, és nekünk foglalkoznunk kell a kerttel, vagy pedig tönkre fog menni mindaz, amit Will létrehozott, akkor egyöntetően a két fiú azt mondta, hogy vállalják ők is, és vállaltam én is, hogy megváltoztatjuk az életünket, és csak gyógy- és fűszernövényekkel fogunk foglalkozni, és ezeket a termékeket a piacra fogjuk dobni. És azóta tart úgymond ez a varázs, hogy a nehéz munka ellenére, vagy a nehézségek ellenére mindig összetartóan tudtunk dolgozni. Nagyon csábítja a fiatalokat a nyugat, nagyon sok fiatal már elment, ők is vágyakoznak. Lassan kezdnek kuriózum számba menni, hogy még mit keresnek itthon Székelyföldön. Nagyon sokan meg is kérdezik tőlük, hogy nekik ez megéri-e. Egyelőre bízunk abba, hogy a termékeket, amiket a piacra dobunk, azok eltartanak minket, és jól fognak tartani minket, úgymond. Székelyföldnek minden adottsága megvan a biodiverzitása miatt, meg amiatt, hogy nem folytattak nagyon intenzív gazdálkodást az utóbbi években ezeken a településeken. Minden adottsága megvan arra, hogy bio legyen. Sőt, én el tudom képzelni, hogy az egész Székelyföld egy szép nap biominősítve lesz, ha az emberek tudatossága arra szintre emelkedik, hogy belátják, hogy ez lesz Székelyföldnek a húzó ereje, a vonzó ereje. A termékeink ettől lesznek igazán értékesek a világpiacon.